Ajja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 j
Minden halál után egy subgift? Chat, egyszer se fogok meghalni, az a baj. 0 halál lesz a mai live-ba. Melyik a fake chat? Bazd meg, de hol? Bele kell tanulni még a vezetésbe, srácok. Szét is basztuk az a... Hát, bazd. Ezért javította meg a kocsit? Hát szarabbul néz ki, mint ahogy bevittük a riperbe. Figyelj már, hallod? Nem adott kölcsön a kocsidat? Hölgyem, semmi, hölgyem. Semmi probléma nincs. Majd vesztálunk egy újat. Most megint valamit ki akar rabolni ez a izé, faszi? Azt a kurva, miből van az az oszlop, tesó? Már ketté szakadt az autó. Valószínűleg amúgy kicsit félek az estétől, nem azt mondom. Alvás közben érted, elfelejtem, hogy streamelünk közben azért nem tudom, félek. De baszott, hogyha én felállok, az kajakalva járok egyet, én meg holnap reggel visszanézem, az kajakalva jártam, az para lesz, tesó. Ott az tényleg nagyon ijesztő. Elüssük a faszomba? Miért nem lövöm le simán? Ah, you've been at it on this PC. Mi a fa? Chat, ez micsoda? Mi van? Hi baby, wanna see me take these off? Essa, szeretem chat, jó helyen vagyunk. Hell, na mi ez a háttérkép? Chat, ezen megvan az érzés, amikor ilyen valami online oldalról akartok filmet nézni, nem Netflixről, vagy valami, nem filmes.eu, mit tudom, ilyen DMD média, vagy nem tudom mik vannak, de... Chat, online filmet akarsz nézni, tesó, anyukáddal, anyud ott van melletted, azt x-elgeted be a pornó reklámokat. Az nagyon cink. Chat, velem egyszer volt olyan. Filmet akartam nézni a nyomban, már nem tudom milyen filmet. Mondom, akkor nézzük meg online. Megnyitottam, azt egyből feldobott ilyen meleg milfek 40 méterre, Sandy írt meg, tudod, és ilyen izomból oda nyomta az arcodba, tudod. Be kellett zárni, hogy 40 ablakot, és mi meg tudtuk nézni anyámmal a filmet, és ott ült mellettem, azt is, hogy csöndben nézte, hogy én azokat, nagyon gáz volt. És nem szólt semmit, hogy jut hozzá. Full csöndben ott végigültem mellettem, érted? Az annyira kínos volt. Szeretném a kijáratot megtalálni veled, kedves, és elmenni valamerre. Ja, ez nem az RP, bocsánat. Tripla flip? Mit nézelődsz, baszom a szádat? Menj tovább. Menj tovább, baszom a szádat! Miről beszélsz? Ja, lehet, körözés kapok úgyis, hogyha rendőrautóval járkálok? Mi van? Bazd meg, azt hittem, hogy rendőrkocsival bármit csinálhatok. Várj egy picit. A kurva! Mi a fasz? Miért lőtte le előttem a faszi? Hogy tudok mentőt hívni? Van egy shotgunom. Oda akartam menni, azt hittem utána rám szegezi a fegyvert, aztán lesz valami jó kis szitu, érted, de hát baszki. Fogta, az lepuffantotta csak úgy simán. De ez mondjuk jó téma. GTA-val, hogyha játszik valaki, mondjuk egy gyerek, akkor ő gyilkos lesz, vagy érted, beteg lesz? Azt hiszi, hogy ezt élőben is megcsinálhatja, vagy mi? Nem hiszem, mert KDS ezt mondja. KDS azt mondja, hogy azért rossz a GTA sorozat, meg rossz a GTA, mert hogy rosszakat tanít a gyerekeknek, az kölyök ezt fogják csinálni. Chat, kezetekben van a döntés. Mit mondtok? Olyan kis cuki. Miért akarjátok megölni, chat? Miért írjátok, hogy igen? Nem, chat, mi? Olyan aranyos, most miért kell? Chat, én nem akarom. Olyan aranyos kis cuki macska. Úgy akarom ezt a játékot játszani, mint élőben, mint hogyha élőben lennénk. Jó, most ezt most úgy csináljuk meg ezt a mission, mint hogyha 1/1 én lennék a karakter élőben, oké? Válts már zöldre, baszom a szádat! Na, zöld. Rossz sáv, elnézést. Tolatok. Aj, bazd meg, bocsánat. Zöld! Takarodj már! Ezt nem hiszem el. Miért állsz meg? És most azért, hogy több legyen a kilométerszámló órádon, nem kell egy helybe állni, ilyenkor nem számolja, te szerencsétlen. Meghúzom a kocsiját, figyeld. Haladjál már, bazd meg. Nyugodj már, de basszom a szádat. Uram! Egyből pisztolyt fog rám, bazd meg. Nincs semmi! Nem csináltam semmit! A kurva életbe! Nagy a para! Mit csinálnék élőben? Jobbos! Vagyis ez bal. Meg vagy, Lester? Nagyon jól érzem magam, de nyilván ez nem a helynek köszönhető, hanem a kábítószernek, amit fogyasztottam. Bátya! Mit nézel, bazd meg? Beszorultunk, Lester. Lester, csinálj már valamit! Lester!
Veled még elbeszélgetünk. Calm the fuck down. Mi a faszomról beszélsz? Be vagy csatolva, bátya? Meg be se meg... Petics! Baszod, még az övedet se kapcsolod be? Jó, csillelek. Ah! Bocs, nem láttam a buszt. Csak a piros az csak a veszélyes zöld. Bocs, haver. Kurva. Nem szállunk át, fiam? Hát nem hiszem, hogy ő le fog engem előzni. Kis dagadék. Gyere, fiam, egy kicsit. Izgivé teszem, jó? Gyere, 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 jaj! Fú, de gyors vagy, de ügyes nagyfiú vagy már. All that smack. Csak ki akartam lőni a gumit, baszod, mi a... Hagyjál már a fiam! Hát nem lehet szopatni. Chat, most ez milyen vicces lett volna, orra esik a gyerek, nem? Kilövöd a gumit alatta. Chat, hogyha nekem a fiam lenne, esküszöm ezt csinálnám, érted? Megszopatnám, kilőném a gumit. Nem akarom, hogy itt a lányom előtt, bazd meg. Lányom nem fog aludni, vágod? Előttel elő az apja két embert, ez nagy para, chat, az nagy para. Nem baj, legalább már tudja az igazságot, legalább már tudja, mi ez a valós élet. Én vettem észre azt, hogy bármilyen fasság van, érted, ilyen fasságot mondasz, a nők így bármit bevesznek, bármilyen fasságot. Velük így könnyebb elítetni a fasságot. Nők lapjába például annyi fasságot leírnak, annyien alaptalan, ténytelen hülyeséget, bazd meg, amit utána elkezdenek követni, és azt szerint élnek, hogy az hihetetlen, geci. Beszarok, de tényleg. De azért, mert nem néznek utána így a tényeknek, meg olvasnak valamit, azt elhiszik egyből, bazd meg, first source-ból, nem is értem. Az baj. Bazd meg! Miért álltál belém? Miért álltál belém, te idióta? 0 halál lesz a mai live-ba. Hol vagyok? Hol a faszomba vagyok? Itt át tudok ugrani? Gyere már ki! Gyorsan! Majdnem neki ment a vonat a kocsimnak. Intézzünk egy 5 csillagost? Hogy kell 5 csillagosat intézni? Baby! Azt a kurva! Bazd meg! Menj! Mit kell csinálni a cipőboltban? Nem hiszem, mert sose fogom tudni megcsinálni ezt a kibaszott cipőboltos küldetést. A cipőbolt... És itt mit csinálok? Kell mit egy slide-ot vennem, vagy mi a fasz? What's good? For real. Sometimes you're better off dead. There's a gun in your hand that's pointing at your head. You think you're mad, too unsteady. Ez nem a cipőbolt, basszátok meg. LSPD. Just let me take you somewhere. De csetem, úgy vannak kajak, vannak emberek, akik ilyen striptease klubokba járnak, én ezt nem tudom elképzelni. Ezt kajak nem tudom elképzelni, baszott. Kajak beülsz oda, azt lesel valami nőt táncolni. Az jó érzés? Én nem értem. Egyszer kipróbálom. Viccelek. De mit csinálsz? Keci, ez mit csinál? Mi az voltam egy férfi ül benne, de az előbb még egy nő volt. Mi a fasz? Ez egy transz? Mi a fasz? Hülye, de megijedtem. Ez a Trevor? Ja, ez a Trevor, ez ilyen redneck, nem? Ez ilyen csöves. Ez Trevor. A harmadik karakterünk. Ó, bazd meg! Mi a fasz? Mibe akadok bele? Várjál, jó, akkor ezt gondolom okosan kell. Én azt hittem, hogy ezzel csak a kocsival végig kell hajtani, ezek meg kijönnek az útra, bazd meg. Honnan a faszomból lőnek ezek, bazd meg? Jézus, én nem tudom, hogy kell szállni. Mi az, hogy 5 to take off? F5? Well, the man on my wing presents no immediate Az mi? danger. I'll do my best to oblige you. Mi a fasz? Hülye, mit nyomok? Trevor! Nyolc halál. Keci. Ezt nem hiszem el. A faszomba kell a numpeden nyom. Jaj, de jó. Jó. És a numpeden kell irányítani, az mi? Aware of this. Well, you gotta get him off. Do a roll or something. Egered is lehet? Dehogy lehet! Nem lehet! Jó. Jó, most már meg vagyok a numpeden, Oké.
Hát lehet, hogy leszálltam, csak rossz helyre, ugye? Lehet leszálltunk, most csak a rossz helyre szálltunk le. Jó, itt fel tudok szállni amúgy, ez nem para. Tűzre kapott a repcsi. A kurva életbe. Az meg felrobbant. A kurva. Hogy kell leszállni, Chad? De most full komolyan. Hogy kell leszállni? Ne így! You see, Trevor? You won. You're the better man. As if there was any doubt. Gyerekek, bármikor el kell vezetni repülőt, érted? Csak szóljál, jó? És akkor intézzük bácsak. Ebbe is a legjobbak vagyunk, nem kell aggódni. Anyone see him? Ezt a geci. Ez a sniper, ez... messzebb távolról van kitalálva. Oh shit! Ó, bazd meg, ezek itt vannak. You're the fucking dude! Kurva életben. A kurva, hogy nem látom sötétbe ezeket, hát szakad az eső, ti láttátok, hogy itt áll 2 ember telibe előttem, akire ráfutok. Látjátok, itt áll 2 ember telibe, ezt nem hiszem el, tesó, ezt nem hiszem el, ezt én nem, tesó, ott áll, mazd meg. Very funny. Ez hülye, You know, geci. you're a real asshole. What did you Piasz just fucking fű. say to me? Stop it! You two, you're ruining my fucking Mekkora melle van logo! amúgy ennek a vizének, yoga. nőnek. Ó, bazd meg. Trevor? Michael. Oh shit! Ez már belépő, chat. Ez a lánya? Dad and Trevor? Two dads. Great. Wow! Very San Két Andreas. What are you apa. guys doing here? Yeah, what are you doing here? Ó, mondjuk az sokat mond el, hogy előbb a Trevorhoz ment oda megölelni. Miért először? Miért a Trevort ölelte meg, miért nem az apját? Jó, verd már agyon, bazeg. Jó, most én az apja lennék, a szana szétbasznám. Meg nem a lányt. Security! Security! What'd you fucking say? Come on, big guy! Come on there! Kec. Mik ezek a páviánok, dik? Kis vörös seggűek. Micsoda? Milyen trippünk van, gyerekek? Mit adott be nekünk, baszod a Pista? A szentségit. Mi a fasz?